Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál. Gondol-e még rátok egyáltalán? Úgyhogy kezdjünk is hozzá, tehát a kérdés az, hogy mi a helyzet az Excel, mit lehet róla tudni, mi van vele most, mind gondolkodik. Szóval bármilyen információ jól jöhet. Úgy tűnik egy találkozáson gondolkodik, lehet, hogy valahogy hirtelen, váratlanul szeretné, tehát hogy nem olyan előre megbeszélt módon, hanem valamiképpen váratlan lesz annak, akivel szeretné, és az is úgy tűnik, hogy ezzel ő egy kapcsolatot szeretne megerősíteni, értékesebbé tenni, de lehetséges, hogy ez most abban a kapcsolatra érvényes, amiben most van. Majd mindjárt kiderül, mindjárt megkérdezzük, hogy mi ez a találkozás, mit tudhatunk meg erről a találkozásról, milyen találkozásról van itt szó. Elképzelhető, hogy ez egy nem olyan értelemben, nem egy hagyományos értelemben vett találkozásról van szó, hanem egy olyan hirtelen jött ötlettől vezérelve az otthonában, a családjában lévő olyan személlyel való beszélgetés, kommunikáció, úgymond találkozás, akivel akár megvitathat olyan dolgokat is, amit korábban nem tett, vagy akarna megvitatni olyan dolgokat, amit korábban nem tett, illetve arra szeretne esetleg rákérdezni, hogy mitől érzi rosszul magát. Tehát, hogy itt én úgy látom, hogy ez egy ilyen, ahogyan divatos kifejezéssel szoktak élni, tisztázó megbeszélésnek az esélyét mutatja, de ilyen nincsen, hogy tisztázó megbeszélés, ez csak ilyen. Szóval ez úgy nem létezik. Az egyik fél biztosan nem akar tisztázni, mert ha igen, akkor nem lenne erre szükség. A másik fél meg hiába erőlteti, az meg úgysem fogja rá tudni erőltetni, még ha úgy tűnik, akkor sem. Na nézzük itt a szerencsét. Mit tudhatunk meg itt a szerencséről? Hát bizony itt a vágyak megváltozásáról beszélnek a lapok, méghozzá nem biztos, hogy kedvező irányba. Lehet, mint ahogy mondtam, hogy nem tudom az igeidőt meghatározni, lehet, hogy itt a múltra vonatkozik ez leginkább, hogy nagyon erős hazugság energiát érzékel, és akkor annak a vágya fűti, hogy akkor és abban vár mondjuk az égiektől vagy a sorstól támogatást, hogy ez megváltozzon, és lehet, hogy ez pontosan abban a családban, ahol van, talán annak hatására, amit itt mondtam, hogy ő érzékel valamiféle fájdalmat, negatív hozzáállást a dolgokhoz. Na nézzük, mit a pénz még mit jelent itt. Azt érzékelem, hogy ez most inkább ott van, ahol ő jelenleg tartózkodik, tehát arra vonatkozik ez most, ezek az energiák az ő jelenlegi szituációjára bizony. Tehát, hogy ő olyan nem jól érzi ott magát, gyakran gondolkodik azon, hogy ami számára fontos, az ő értékrendje, az mindig, annak a megnyilvánulása, megvalósítása, az mindig akadályokba ütközik. Leginkább azért, mert a hétköznapi rutin
az nem veszi figyelembe az ő kívánságát. Na és akkor erre vonatkozóan lehetséges egy olyan megbeszélés, hogy beszéljünk már arról, hogy mi az, ami nem jó nekünk, vagy nekem, és szeretné, hogyha a sors abban segíteni, hogy ez akár korábban sikertelen beszélgetések, azok most előjelet váltsanak, és most sikeressé váljanak, mert hogy szeretné az ő értékrendjét, az ő dolgait, azt érvényre juttatni. Na nézzük akkor, ebben hogy kapcsolódsz te be, mint X. Tehát ez az X, gondol-e még a nézőre, hogy gondol rá, hogy kapcsolódik ide a néző, tehát ez az X hogyan gondol a nézőre, ez a kérdés. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban? Milyen gondolatok vannak benne? Úgy tűnik, hogy az, amit érzett irántad, vagy az irántad való, vagy lévő érzései most is akár meg lehetnek, itt megint nem tudom határozottan azt mondani, hogy ez csak a múltra érvényes, a múltra biztosan, hogy tehát a múltban, amikor neki érzései voltak veled kapcsolatosan, olyan lelki folyamatokat indított el benne, ami nagy változást okozott az ő kívánság listájában, mondjuk. Úgy is mondhatnám, hogy átírta a vakancs listáját, de teljesen erre vonatkozóan, hogy mi a fontos az számára, mik azok, amikre ő igazából vágyik, és lehetséges, hogy a múltban összeírt, vagy összegondolt, kigondolt dolgait, az teljesen felülbírálja, mert így itt nagyon nagy változásról beszélhetünk. Na nézzük itt a halált, nem a bírót. Egyes esetekben lehetett arról szó, hogy ő neki a függőségeihez, vagy a hazugságaihoz való viszonyát is arra is rávilágíthattál, vagy a veled való kapcsolat hatására ő arra is rálátott, hogy az mennyire nem jó működik, illetve lehet, hogy korábban ezt ő olyan természetesnek vette. Tudjátok, amikor ezt csinálta az apám is, meg a nagyapám is, hát akkor én is ezt csinálom, tehát ez így normális. És akkor jön egy valaki, nő, férfi, mindegy itt jelen esetben, és akkor ő azt mutatja meg, hogy de hát van más élet. És nem normális az, ahogyan az apám élt meg a nagyapám, mert ők ezt a fájdalmat élték át, és ők is azért csinálták, amilyen fájdalmat én most átélek. És akkor így értem ezt, hogy így rávilágítottál, vagy az irántad való érzései által értette meg azt, hogy miért akar ő hátrahagyni mindent, miért akar ő távol lenni például a társától, az aktuális társától, vagy a barátnőjétől, tehát mindegy, hogy kinek nevezem, vagy az anyjától, a családjától. Tehát, hogy így ő ennek a hatására értette meg a valódi mozgató rugókat, ami az ő életét mozgatja. Na nézzük még itt az ajándékot, hogy erről mit tudhatunk meg. Jó, hát itt azt mondják a lapok, arról beszélnek, hogy azért ez nem ment zökkenőmentesen, ez a felismerés, vagy ez a gondolatsor. Elképzelhető, hogy akár a szakításatok után ébredt rá ennek a jelentőségére valójában, mert hogy itt egy nagy belső küzdelemről beszélt, és sokáig bizonytalan is volt abban,
hogy most te mit is akarsz tőle, mit is jelent ez a megközelítés, amit te megmutattál. De én úgy látom, hogy azért itt mondjuk, ha elégtételes számodra, az, amit te megcsillantottál előtte, azért az beérik, az a dolog beérik nála, és megtörténik ez a nagy-nagy átalakulás. Legalábbis gondolati szinten úgy mutatják a lapok, és minden mögött ezek a mély lelki érzések vannak. Na nézzük azt, hogy mit érez ez az ex a néző iránt. Az a mély lelki érzések az ő részéről vannak, tehát hogy ez így mélyen megérintette. És akkor itt most nem feltétlenül ilyen nagy szerelemre kell gondolni, hanem hogy lelkileg mélyen megérintette azok amikre ő rálátott, vagy amikre ő ráébredt. Az a kérdés akkor, hogy mit érez a néző iránt ez az ex? Ez a kérdésünk most, milyen érzése van iránta? Olyan, mintha ráébredt volna ennek hatására, amit eddig elmondtam, tehát amire rájött veled kapcsolatosan, arra is ráébredt, hogy micsoda kincset jelentettél te az ő számára, micsoda kincset adott neki az élet, aztán el is vette tőle, és sokáig, vagy talán még mindig úgy éli meg, hogy ezzel ő az jött most, hogy őt meglopta az élet, de valójában nem hibáztatni akarná az életet, hanem hogy ő kisemmizve érzi magát, igen. Viszont itt van a végén a halál, az azt jelenti, hogy ez a gödör alja, amikor meg kell tapasztalnia, hogy azt a kisemmizettség érzését, hogy utána fel tudjon állni, fel tudjon tápászkodni, és azt mondja, hogy jó, akkor megyek, és akkor csinálok mást, és akkor másképp élem az életem, másképp csinálom a dolgaimat, mert a sors megmutatott nekem egy kincset, és lehetőséget kaptam. És akkor ez egészen más hozzáállás, hogyha úgy érezzük, hogy lehetőséget kaptam arra, hogy megváltoztassam az életem, vagy azt mondom, hogy szörnyű, kisemmizett állapotban érzem magam, és jó, jaj, én szegény, tehát egészen más, talán érzitek a különbséget, és hogyha azt ismételgetjük magunkban egy rossz pillanatban, vagy egy rossz élethelyzetben, hogy ez lehetőség valaminek a megváltoztatására számomra, és ezt hajtogatjuk, hogy lehetőség, hogy hadd lássam meg, hogy mire lehetőség ez, akkor meg fog mutatkozni, és egészen másképp alakulnak a dolgaink, mint hogyha azt szajkozzuk, hogy ó, jaj, szegény fejemnek, jó, jaj, ó, jaj, szóval egészen más lesz a kimenetel. Na ez a szabad akarat része, amiről olyan sokat hallunk, csak nem biztos, hogy mindig jó kontextusban mondják el, vagy jól értelmezik, mert itt a valódi szabad akarat az a különbség, hogy az előremutató, felfelé vívő dolgot választjuk, vagy a még inkább lefelé húzót, és ez csak és kizárólag a mi döntésünktől függ. Mint ahogy neki is itt az érzéseknél, de megnézzük, hogy mi ez a veszteség. Mi ez a veszteség? Hát siránkozhat itt tulajdonképpen a múltbeli butaságain, a múltbeli akár függőségein is, de nézzük akkor még a kevés pénzt. Na, ugye itt azt látom, csak azt nem tudom, hogy mi lesz ennek a kimenetele, na pont erre gondoltam. Kimenetel, mi lesz ennek a kimenetele? Ó, igen, és akkor a halálra is. Jó, tehát hadd csiránkozza ki magát, mert rá kell ébrednie, hogy te ebben nagyon-nagyon fontos vagy. Ösztönzőleg hatsz rá, az egész hozzáállását meg tudod változtatni,
pont az, amiről az előbb beszéltem, tehát, hogy itt képes vagy átalakítani a mély lelki igazságok meglátására és annak a, hát, kívánására, tehát, hogy látjuk, hogy itt azért itt pozitív lapok vannak. Itt csinálkozás, meg szóval minden, de utána már aztán őt képes egy teljesen jó irányba átalakítani, és ahhoz ti is hozzá tudtok járulni, hogyha ti magatok is nem az ő, nem konkrét kívánságot kell mondani, hanem hogy az égiek segítsenek a számotokra előírt utat bejárni, és csak ennyit kell kérnünk. Nem kell konkrétan mindig azt kérni, mert hogy az meg már meg akarjuk szabni, hogy mit adjanak nekünk. Az olyan ciki. Amikor én akarom megszabni, hogyha ajándékot, azt így adnak ajándékot, akkor azt, hogy mit adjanak, az ciki szerintem. Főleg, hogyha a teremtőtől kérünk ajándékot, és azt mi mondjuk meg, hogy mit adjon. Na, ez csak az én nézőpontom. Megnézzük, hogy akkor hogyan alakul az Excel a kapcsolódás a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul a néző és az ex kapcsolata a következő 1-2 hetes időszakban, mit tudhatunk meg arról, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Lehetséges, hogy tervezne itt valaki találkozást, és ilyen váratlan találkozást, összefutást, de vagy le lesz mondva, vagy pedig nem jön össze, akár külső körülmények miatt is, és ez mindenképpen valamiféle fájdalomérzettel vagy szomorúsággal fog járni. Ha nézzük itt a féltékenységet. Hát, lehetséges, hogy az ő fejében sok minden kavarog majd a vágyakkal összefüggésben, ugye, amit az előbb láttunk, hogy amire ő ráébred, arra, hogy a kettőtök szakítása, elválása, az hogyan változtatta meg az ő gondolatát, hogyan váltott irányt az ő vágyai, és ez tulajdonképpen lehet, hogy félelmet is kelt benne, hogy Úristen, hogy mit történtek, hogy milyen hatással vagy rá. Nem baj, ez egy teljesen természetes folyamat, mint ahogy ott az előbb is mondtam, hogy amikor a gödör alján vagyunk, akkor ott hatalmas változások mennek végbe bennünk, és ha ő most ott van, már pedig az előbb azt mutatták, akkor ezek teljesen természetes gondolatok, amiket ő majd megél, és akár az is lehet, hogy ideig, óráig ennek nem örül. Na, nézzük még a látogatást. Nem örül ezeknek a gondolatoknak. Hát a múltbeli hülyeségeket szeretném magam mögött hagyni, erről beszélnek itt a napok, és azt is, hogy azért talán ehhez hozzá is segíti a sors őt. Na, nézzük még a szomorúságot. És úgy tűnik, hogy ez téged fog elszomorítani, de én azt javaslom neked, hogy bízzál és higgyél, pont ezt akartam mondani, hogy ha szomorú vagy, és te neked vele még vannak terveid vagy reményeid, akkor te bízzál és higgyél, és ha úgy van, akkor kérd az égieket, de úgy, mint ahogy az előbb mondtam, hogy ne őt kérd, hanem azt kérd, hogy legyen meg az, aminek meg kell történnie az életben,
legyenek úgy a dolgok, ahogyan történnie kell. Hát ha ebbe belefér az, hogy ezt az exet, akkor ezt is szívesen elfogadom, de ha nem, akkor más is jöhet. Tehát nyugodtan lehet ilyen, kicsit viccesen is. Nem kell annyira komolyan. A lényeg itt az érzés, hogy nem meg akarom szabni, hogy mit várok el, nem én akarok diktálni, nem én akarok egóból beszélni, utasítást adni a teremtőnek, meg az ő segítőinek abban, hogy hogyan és mit segítsenek nekem, hanem azt, hogy rábízom magamat, és legyen úgy, ahogyan az a legjobb mindenkinek, még akkor is, ha nekem erről fogalmam sincs, hogy mi a legjobb. Hát köszönöm, hogy itt vagytok, ez nekem biztosan jó, és ezt is én is rábízom az égiekre, és nem mondom, hogy nekem ez könnyű, ugyanúgy nehéz, mint nektek, mindenkinek nehéz, és pont azért mondom, mert amikor képes vagyok én is teljes megengedésbe lenni, akkor bizony ők sokkal szebb dolgokat tudnak az életembe hozni, mint amit én magamtól várnék. Nagyobb meglepetéseket, nagyon jó dolgokat, úgyhogy bátran engedjük el a gyeplőt, ahogy én régen szoktam mondani, hogy mindig a kezembe tartottam a gyeplőt, hát nem kell, engedjük meg, hogy a lovak maguktól menjenek, az égiek maguktól intézzék a dolgokat. És köszönöm, hogy itt vagytok. Mindenkinek azt kívánom, hogy találja meg, ami a legjobb a számára, találja meg azt, hogy az égiek hogyan vezetik, mert ez nagyon fontos. Köszönöm, hogyha a lájkokat is, az egyéb interakciókat, a kommenteket is, és a leírásban megtaláljátok az összes elérhetőségemet, és az egyéni konzultációra való jelentkezéseket is. Mindenkinek minden jót kívánok! Sziasztok!